A Pécs TV gazdasági hírműsorát, a Mérleget látják. Köszöntöm Önöket! Gazdasági témájú előadásokkal folytatódtak ma a Mandula Virágzási Tudományos Napok a Pécsi Egyetemen. Dr. Barancsuk János egyetemi docens a gazdasági cselekvések érzelmi oldaláról beszélt. Véleménye szerint az elméleti közgazdaságtannak komplexebb módon kellene megragadnia az ember gazdasági viselkedését, és nyitnia kellene a többi tudományák, például a pszichológia felé. Dr. Varga Attila egyetemi docens az egyetemi kutatások és a régiók innovációs kapacitásainak összefüggéseit elemezte. Egyrészt az egyetemi kutatólaborokból származó tudás ipari alkalmazásaira mutatott be sikeres külföldi példákat. Másrészt arra világított rá, hogy más országokban milyen hatása van az egyetemeknek a vállalatok telephely választására. A kutató kifejtette, a nemzetközi tapasztalatok szerint főként a természettudomány és a műszakikat kellene fejleszteni ahhoz, hogy a Pécsi Egyetem és a régió vállalatai között erős innovációs kapcsolat jöjjön létre. Ha minden a tervek szerint történik, akkor 2 év múlva átalakul Pécs kereskedelmi szerkezete, annak a szerződésnek az eredményeként, amely Pécs város önkormányzata és az ECE német befektető cég között jött létre. Ez a megállapodás a pécsiek számára csak cinderi tömbként ismert, sok éve parlagon heverő, utolsó nagy belvárosi ingatlan eladásáról szól. A multinacionális cég ezen a területen a régió legnagyobb bevásárlóközpontját kívánja felépíteni. Órákban érkezett haza az a delegáció, amely az ECE bevásárló központjait szemlélte meg Németországban. A csoport tagjai pécsi belvárosi kereskedők, illetve a kiskereskedők érdekvédelmi szervezeteinek a képviselői voltak. Az út célja az volt, hogy a helyszínen tanulmányozzák a belvárosi bevásárló központok hatását a települések kereskedelmi szerkezetére, különös tekintettel a kisvállalkozásokra. A német beruházó költségén megvalósult tájékozódás külön kérésre a Pécshez hasonló adottságú városokat érintette, így Dessaut, Magdeburgot, Wolfsburgot és Schwerint. Meglátogattak egy épülő ECE központot is. A hétfős delegációt Kerényi János, Pécs alpolgármestere vezette. Nem az volt a cél, hogy pozitív vagy negatív irányba befolyásoljuk őket, hanem az, hogy a valóságot lássák, hogy mire számíthatnak majd azok a kereskedők, akik a mi kereskedőink, a város kereskedői, és itt rögtön a város felelősségét is említenem kell, egy városnak az a felelőssége, hogy megfelelő tájékoztatást adjon a kereskedőinek, a vállalkozóinak, hogy mire készüljenek. Ennek a feladatnak úgy érzem eleget sikerült tenni, a híreket visszük haza. A kereskedők első benyomása nem túl derülátó. Bár azt egyikük sem tagadja, hogy megfelelő piacpolitikával előnyössé változtatható a most még baljós jövő. Mi kereskedők nem engedhetjük meg magunknak, hogy megálljunk és a babérjainkon üljünk, amit elértünk pár évvel ezelőtt, ugye jó forgalmak voltak még a városban, még nem jelentek meg a multik, és a kedvenc mondásom az, hogy aki nem lép, az lemarad, és mindenkinek fel kell vállalni a felelősséget, hogy képes változtatni, vagy pedig sem, és később már nem sírhat azért, hogy jönnek a nyakára, hogyha ő nem képes változtatni és lépni. Tehát igenis fel kell erre készülni, és mondjuk fájdalmas lehet egyeseknek, de meg kell lépni azokat a lépéseket, amik a fejlesztéshez, esetleg még a profilváltáshoz is szükségesek. A Pécset mintegy 20 000 négyzetméteres tervezett bevásárlóközpont 100 üzlete várhatóan visszahozza a belvárosba a vásárlóerőt, és Pécs vonzás körzete is várhatóan növekedni fog. Csak parkolóhely mintegy 900 épül. Ez a változás a városban megrázza a szakmát. Nem csak a belvárosban, hanem a többi ponton is. Ebből adódóan én ezt az utat nagyon hasznosnak és arra vonatkozóan kellemesnek tartom, hogy nem csak a magunk gondolatait tudjuk összerázni, hanem segíteni tudunk azoknak a kollégáknak, akiknek ez a szerencséjük nem adatott meg. Az ECE továbbra is ígéri, hogy folyamatosan tájékoztatja az érintetteket, és minden illetékes szervezettel egyeztet a beruházás kapcsán. A részletek ismertetése érdekében március 20-án a Kamara székházában prezentációt és fórumot tartanak 15 órai kezdettel, melyre minden pécsi kiskereskedőt meghívnak.
A Magyar Tudományos Akadémia Pécsi Területi Bizottságának közgyűlésén írták alá a bizottság és a Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara közötti megállapodást. A szerződés célja a szakmai tudományos intézmények és a vállalkozói szféra közötti együttműködés összehangolása a Dél-Dunántúli régióban, amely nem csak a tudósok munkáját segíti, hanem a gazdaság szereplőinek versenyképesebbé tételét is szolgálja. Az akadémia és a gazdasági kamara között az elmúlt években eseti együttműködések voltak, főként az innováció és a pályázati anyagok elkészítése terén. A most aláírt együttműködési megállapodás egységbe foglalja az eddig szerteágazó kooperációt, és a tudomány, illetve a gazdaság összefonódását szolgálja. A versenyszférában a cégek 21. századra vonatkozóan már világszerte felismerték, hogy a tudás, a szellemi kapacitás az egyik legfontosabb tőke, vagyon, és mint ilyen már azzal kalkulálnak, hogy a szellemi tőke és képzettség, mint vagyontárnak az értéke felülmúlhatja a pénzügyi vagyon értékét is. Tehát nyilvánvaló, hogy a menedzsereknek alapvető feladata ennek a típusú képzettségnek és szellemi vagyonnak a további gyarapítása és hatékony felhasználása. Viszont ha a gazdasági életben megnézzük a vállalati társasági tagozódásokat nagyság szerint, akkor abból az is kiderül, hogy nem mindegyik vállalkozás engedheti meg magának, hogy ezzel a szellemi kapacitással, mint saját tulajdonnal rendelkezzen, hanem igenis szüksége van, hogy a tudománnyal egy más típusú együttműködés keretében elégítse ki ezt az igényét. Itt van egy rendkívül nagy tudományos kapacitás. Ez áll 16 akadémikusból, mintegy 100 tudományok doktorából, akadémi doktorból, mintegy 450 kandidátus PhD. Ez tulajdonképpen olyan tudományos hadsereg, amely nagy kapacitással rendelkezik. Azt hiszem, nagyon bölcs a kereskedelmi és ipari kamarától, hogy akarja ezt hasznosítani. Természetesen ez kölcsönös, mert a tudomány művelői is, különösen a humántudományok művelői nagyon sokat profitálhatnak a kamarával való együttműködésből. A tudománynak egyre inkább össze kell fonódnia a gazdasággal, hiszen a tudományos eredményeknek a gyakorlati alkalmazása az egyre gyorsabb, egyre rövidebb idő alatt történik meg, ezért tehát a kapcsolatépítés egyre fontosabb. Nem beszélve arról, hogy a tudománynak egyre inkább szüksége van azokra a pénzeszközökre, amelyek nem a költségvetésből, hanem a gazdaságból áramolhatnak be a tudományba. Az együttműködési megállapodás folyamatosan összeköti a két szervezetet. Ez a kamarai választott bíróság akadémiai tagokkal történő kiegészítését, informatikai és információ átadási fejlesztést, az EU csatlakozás hatékony előkészítését, valamint a tudomány magasabb színvonalú menedzselését jelenti. Az aláírt megállapodás egy két éves operatív programot is tartalmaz, amely konkrétan meghatározza a felek előtt álló feladatokat. Ebben a részben egyebek mellett az innováció gyakorlati rendezőelvének meghatározására, a Duna-Dráva-Száva euróregionális együttműködés továbbfejlesztésére és a kis- és középvállalkozások versenyképességének növelésére vállalkozik a Pécsi Akadémiai Bizottság és a Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara. Gazdasági hírműsorunkat, a Mérleget látták, gazdasági információkat teletextünk 260. oldalán és internetes honlapunkon is olvashatnak. Kérdéseiket szerkesztőségünk képernyőn látható címére várjuk. Írjanak nekünk és nézzenek bennünket a hírórában, a híradó után.